Jó téma lesz? Oké, akkor nézzük meg, hogy jártatok-e már így, mint a videón szereplő beszélgetőtársak. Ez a pálcacó, ilyen vintage, designer, steampunkier, közben meg ilyen epic is. Kérdés, van valamilyen basic protection, vagy valamilyen metód, vagy csak így rámész a flóra, és akkor Először is nem vagyok flóra. Másodszor a szót nem értettem ebből, amit mondasz. Talán nem is baj. Jó, lehet, hogy ennyire szélesek nem voltatok. De volt már valaki így közületek, amikor így beszélgettél valakivel, és így nézted, hogy hol beszél? Saját gyerekedre, még én még egyelőre előnyben vagyok, én még csak azért nem értem, mert még racsol meg hasonló, de majd pár év múlva én is benne leszek ebbe a körbe. Szóval nem egyszerű a helyzetünk, és kellene valami itiner, ami segítséget nyújt nekünk, hogy kezeljük az eltérő generációban születetteket. De itt azért tisztázunk egy dolgot, mert az, hogy generáció, az nem feltétlenül korosztályhoz kötődik. Olyan, hogy fiatal generáció, a generáció kutatás szerintem létezik, csak úgy helyes a kifejezés, hogy egy generáció tagjai éppen az adott időszakban éppen fiatalok. Ugyanis a generáció fogalma, ha úgy tetszik, az adott egy bizonyos időintervallumon belül született emberek közössége, akik hasonló tapasztalati képlettel indítják el az életüket. Tehát hasonló dolgokat tapasztalnak abban az első meghatározó 1000 napban, ami a gondolkodásmódunkra hat, ugyanis amit abban tapasztalsz, tehát az első 3 évben tapasztalsz, az neked a normális. Jó? Tehát ami körülötted van, a történelmi dolgok, a politikai viszonyok, a szociológiai, kulturális szempontok, minden meghatározza a későbbi viselkedésedet, a későbbi gondolkodásmódodat, az igényeidet, a preferenciarendszeredet, mindent. Tehát, hogyha végig gondoljátok nagy hirtelenjében a magyar történelmet, akkor teljesen egyértelművé válik, hogy miért van olyan egy eltérés a különböző generációk gondolkodásmódja között, és meg néha körbesétálok, hogy el tudjátok olvasni, amit van írva. Szóval, de egyébként a diákat nagyon szívesen odaadom, és akkor nem kell fotózgatni. Minden egyes generációról lehet egy-egy gondolatot, egy-egy összefoglaló jellemzőt találni egyébként, ami meghatározó, de azt azért tudnunk kell, hogy nem mindenható. Tehát azért az ember egyénileg is nagyon sokat tapasztal, nagyon sokat változik, nagyon sok egyéni érzékenység, meg egyéni érzelem játszik szerepet abban, hogy ki hogy gondolkodik, ki hogy viselkedik, de azért ez egy jó kis támpont. Ha megnézzük például a veteránok hagyományos tekintélytisztelők, a baby boomerek karrieristák és törekednek az anyagi jólétre. Az X generáció szkeptikusok és megfelelési kényszeresek. Nem tudom, hogy ki ismer magát. Az Y közösségi életet élők és elismerésre vágyók. Az Z generáció, hát ők a digitális benszülöttek. De hajlamosak a szétforgácsolódásra, erről az Ágitól már hallottunk. És hát az alfa generációk, hát egyelőre annyit tudunk róluk, hogy gyors tanulók és technológiai függők, ugyanis a legidősebb alfás, ez most 14 éves nagyjából. Tehát ő belőlük még nem tudjuk, mi lesz, de rohadt nagy a felelősségünk ebben, hogy mi belőlük mi lesz, mert mi neveljük őket. Menjünk sorba az egyes generációk jellemzőin, és egy-két ilyen nézőpontot adok még mellé, hogy érdemes róluk gondolkodni, és miért lettek vajon olyanok, amilyenek. A veteránok az 1928 és 1945 között született emberek, tehát azért ez egy elég tág időintervallum, és hát tudjuk, hogy hát abban még bőven volt háborús tapasztalat, éhínség, meg egy csomó minden szenvedés, ami az ő életszemléletükre nagyon-nagyon erősen hatott. Éppen ezért ők nagyon biztonságkeresők. Tehát ők azok, akik spájzolnak, spórolnak, és képzeljétek el, hogy azok a nagyszüleink, vagy dédszüleink, akik nyilván veteránok voltak, és sokat beszélgettünk velük, ők ránk is hatnak. Én tök sokáig nem értettem, hogy miért vagyok én ilyen gyűjtögető mániás, meg ilyen nagyon biztonságra törekvő, és rájöttem, hogy nagymamámmal annyiszor beszélgettem gyerekkoromban, és ő annyit mesélt a háborús időszakokról, hogy tényleg mennyire éheztek, hogy kellett tényleg mindenre felkészülve, nagyon-nagyon kemény körülmények között túlélniük, és egyszerűen pici kortól hallgattam. Nekem beépült a mintámba,
Tehát nem kell csodálkozni, viszont lehet, hogy magadat is jobban megérted, hogyha ilyen szempontból is elgondolkozol azon, hogy te például miket kaptál a nagyszüleidtől. Ott még megvolt a hierarchikus tekintélytisztelet. Nem tudom, hogy kinek volt az életében még régen, még nagyszülőknél nagy családi ebéd, ahol jó, mondjuk a mi életünkben már szerintem ez bőségesen lazult, de régen nem úgy voltam, hogy na a gyerek legyen először, nem, a dolgozó felnőttek esznek először, mert ők biztosítják a túlélését a családnak. És akkor majd a gyerek az eszik, amit eszik, meg egyébként is őket még mindig felnőttnek kezelték, tehát olyan, hogy gyermekpszichológia abban az időszakban még bőségesen nem volt, úgyhogy az csak majd valamikor így a jóval az 50-es évek után terjed el Európában, és majd jóval később jön be hozzánk, és ma már teljesen másképp tekintünk a gyerekekre is. Számukra a jó élet az a becsülettel ledolgozott élet. És hogyha most azt mondom egy fiatalnak, hogy a munkát határoz meg téged, az mattot kap, nem? Így, hát a munkám az csak egy része az életemnek, az nem az én életem meghatározója, az ő életüknek meg az volt, mert ők a munkájukból éltek túl. Akkor még létezett a nyugdíjas állás fogalma, és nagyon érdekes ez a kétplatformos család fogalom, mert gondoljátok végig, hogy volt a munkahelyük, meg volt a család. Vagy ha mondjuk egy földműves családról beszélünk, volt a munkájuk, meg volt a család. És nem az volt, hogy összejártunk a haverokkal kocsmázni, lehet ugyan is volt, de nem annyira, mint esetleg a későbbi időszakokban. Nézzük meg az erősségeiket. Kiemelkedő munkamoráljuk van, tapasztalatuk ott van, és a családközpontúság nagyon-nagyon nagy erősség. Mivel tudjuk őket motiválni? Tudjuk őket motiválni a hagyománnyal, és azzal, hogy stabilitást adunk nekik. Nyilván ők már azért jó idős korosztály. És a problémájuk pont a technológiai lemaradás, és az, hogy nincs reziliencia, nem képesek a változásra, csak nagyon-nagyon kevesen. A rugalmas gondolkodásmód az ő életükben nincs jelen, mert nem ahhoz szoktak hozzá. Akkoriban még nem változott akkor át a világ, mint később. Aztán jönnek a baby boomerek. 1946 és 64 között születettekről beszélünk. Mi történt ebben az időszakban, és egyébként a baby boomereknél is az első szakaszban, hogy 55-ig születettek, még egy picit másabbak, mint a következő szakaszban születettek, de ez annyira most nem lényeges, ez egy ilyen árnyalatú különbség. Ők még felnőtt orientált életet éltek, tehát a náluk idősebbek tekintély tisztelete még mindig megvolt, amit az idősebb mondott, az úgy van, azt úgy kell elfogadni. Ez például a munkahelyen jelenti nagyon érdekesen, mert ők a munkahelyen abszolút tisztelték a főnököt. Amit a főnök mondott, azt úgy kell csinálni. Hierarchikus alap volt tehát, és az életkorral nőtt a fizetés, és ezt ők elfogadták. A mai világban azért, ha valaki azt mondja egy fiatalnak, hogy hát a másik azért keres többet, mert ő idősebb és régebb óta dolgozik itt, az a fiatal azt mondja, hogy na, akkor megyek egy olyan munkahelyre, ahol megbecsülik a szaktudásomat. És ebből rengeteg feszültség van. Ugyanakkor igen, a második szakaszban már bejön ez a forradalmi szemléletmód, akkor ott már voltak hippik, meg mindenféle ilyen zenei mozgalom, meg nem csak zenei mozgalom, ezt tudjuk jól, és ott már bejött az, hogy az életet nem leélni, hanem megélni kell, de ők még ezt nem tudták megvalósítani a saját életükben, bár törekednek rá, vagy törekedtek rá, de ők a saját gyerekeikre vetítették ezt a dolgot, és azt mondták, hogy oké, én dolgozok látástól Mikulásig azért, hogy neked fiam jobb legyen, és te már tudjál tanulni. És az is egy érdekes dolog, hogy ott volt először az, amikor megengedték a gyerekeiknek, hogy tegezzék őket. Kinek a szülei vagy a nagyszülei magázódtak még a családon belül? Hát szinte mindenkinek, szerintem. Tehát ők az első olyan korosztály, vagy a generáció, akik azt mondták, hogy igen, tegeződhetünk, közelebb engedték érzelmileg ezáltal a gyerekeket, de ettől függetlenül azért ez még nagyon nem az a érzelmi bőségben túltengő generáció, nem nagyon tudja kifejezni az érzelmeket. Itt is még két platform van, a munkahely és a család. Az erősségük az, hogy nagyon lojálisak, nagyon kitartóak. Motiválni lehet őket a sikerrel, az anyagi jóléttel, a biztonsággal és a nyugalommal. És miért fontos ez nekünk? Mert hogyha te mondjuk egy olyan posztot csinálsz, amiben fiatalokra szeretnél hatni, mondjuk ilyen 20 évesekre, és a biztonság szót helyezed a középpontba, és erre fogalmazol meg egy nagyon frappáns, nagyon tuti posztot, akkor elképzelhető, hogy nem találsz be a megcélzott generációnál, mert a fiataloknak a biztonság teljesen más jelenthet egy baby boomernek, mint megint egy
veteránnak. És lehet, hogy csodálkozol, hogy erre a posztra ráírnak az idősebb korosztályból, de miért? Pont ezért. És ezért kell ezzel tisztában lenni. És a problémájuk, hogy hát a digitális világ az még nekik is nehézkes, mert ugyan az ő életükben már megjelenik az audiovizualitás, megjelenik a televízió, de hát azért 46-ban még bőségesen nem néztek tévét egyfolytában, mint tudjuk. Még a mi életünkben is volt, hogy hétfőn nem volt tévéadás, ugye? Úgyhogy látom, az biztos. De mi már fiatalon megtanultuk azt, hogy van tévé, létezik, lehet nézni, igaz, hogy még korlátozott időtartamban, de lehetett. Baby boomerek kezdeti időszakában nem annyira volt még ez jelen, sőt, még a későbbiekben sem. Na és akkor itt jön egy választóvonal. Ugyanis meg kell különböztetnünk a biológiai generációkat és a média generációkat. A biológiai generáció, most megint erre jövök. Szóval a biológiai generációk azok, akik a veteránok és a baby boomerek, inkább így állok, tudjátok fotózni, ha minden áron szeretnétek, szóval ők szintén az adott időben születettek, akik körülbelül azonos környezetet tapasztaltak, de az ő életükben még nem jelent meg az audiovizualitás olyan mértékben, és itt egy generáció az nagyjából megfelel ugye a felnőttség elérését, vagy mondjuk így a szaporodásra való képességnek az elérését, nemző képesség elérésének az időszaka, tehát a 18 év, tehát itt ezek a generációk még nagyjából lefették azokat a korosztályi generációkat, akikről általában a korral kapcsolatosan beszélünk. A média generációknál meg ez már fel fog gyorsulni, és a generációváltások egyre gyorsabbak lesznek, mert hogy ott a média fejlődése fogja meghatározni az új generációnak a megjelenését, és jelen pillanatban most 15 év egy új generációs ugrás, és ez mondjuk az AI megjelenésével majd lesz 13, meg 12, meg 11, meg ki tudja mennyi, mert nem tudjuk még, hogy hová fejlődik ez az egész történet. De rendkívül fontos, hogy az audiovizuális tartalmak megjelenése hat az idegrendszer működésre, hat az agyműködésre, ezáltal hat a viselkedésre, és hát nem biztos, hogy mindig jó irányban. Az X-esek a 65 és 79 között születettek, ők a maximalisták, a hős központúak, tudjátok. Ki az, akinek hősprogram futott sokáig? Kivel ide vállalni? Én tudom. Én nagyon tudom, hogy én voltam a hős, én mindent is megcsinálok, én vagyok a maximalista. Bocsik, Jutta, ne nézzél, te is az vagy. Tudjátok, ők már lelazultak. Ők már új generációsan feljöttek a színpadra, én azt mondtam, juss se! Mert ez a ruhához, ez a cipő megy. És én a színpadra és ebben jövök, hogy rohadt kényelmetlen, nem érdekel, mert én vagyok a hős. Még ilyen dolgok is meghatározóak, és ilyen dolgokat is befolyásol az, hogy hogyan gondolkodunk. Tehát ott már jött a rendszerváltozás, amikor mi fiatalok voltunk, és megtanultuk azt, hogy ha sokat dolgozunk, akkor sok munkával többre vihetjük, mint a szüleink. És itt jött be a képbe a maximalizmus, és bejött a képbe az, hogy ezt a korosztályt, én mondjuk nem voltam kulcsos gyerek, de nagyon sokan azok voltak, amikor a szülők el kellett, hogy menjenek dolgozni, és a gyerek elment intézménybe, és az intézményben, akár bölcsődébe is, ott jelenik meg ebben az időszakban a bölcsőde fogalma, és a bölcsődében nem kapja meg azt a szeretetet, és azt a figyelmet, és azt a gondoskodást, ez egy távolabbi történet, és mindez befolyásolni fogja a későbbi viselkedést, azt, hogy hogyan nézek az életemre, és na, az X-esek a munkamániások, azt tudni biztos, meg azt a hanomistán. 3 platformunk van most már, a munkahely és a család mellé bejönnek a barátok, ugyanis a kulcsos gyerekek meg úgy működtek, hogy na, suli után hazamentek, és fiam 6-7 évesen önállóan, ugye? Mert ott még aztán nem az volt, hogy anya elvisz, engem még gimnáziumba sem vittek el, a fenedjé, meg mindig elkéstem. És egyszerűen kimentek, fogták ott a logot a nyakukban a kulcs, azt se tudták, hol vannak egész nap. Most, ha a szülő hazajött és kiállt az ablakba és kikiabált, hogy Józsi, gyere haza, akkor ha hazament, akkor jó, ha nem, akkor utóbb majd lett retorzió. De hát ez tök normális volt abban az időszakban, viszont bandázás folyt, és a szülők nem kontrollálták, hogy kivel bandázik és ki nem. És ezért lett ennek a generációnak meghatározó az, hogy közösségbe akar tartozni, hogy kapcsolódni akar valakikhez. Erősség a rugalmasság és az alkalmazkodó képesség, hát a rendszerváltozásnak, változásnak kellett már alkalmazkodni. Függetlenségre törekszenek, rugalmasságra törekszenek és biztonságot keresnek még mindig, és probléma az egyensúly megtalálása a munka és a magánélet között, tehát nekik jó üzenet pont ez,
hogy az üzletükkel meg tudod alapozni a munka és magánélet és család egyensúlyát. Az érzelmeket baromira nehezen éri meg, pont ezért érzelmes üzenetekkel nagyon rosszul el lehet nekik adni dolgokat. Jó? Tehát az érzelmes posztok is megszólítják őket, és nagyon nehezen delegál. Ezt sem ismerjük szerintem, ezt a fogalmat, ugye, hogy is kellene delegálni. Hát bocsi, de fejlődni ér. Jó, és azon vagyunk, mi is, hogy fejlődjünk. Az Y-osok a 80-as születésű, 80 és 94 között született generáció. Na itt jelenik meg az én központú generáció, ami mondjuk a Walkman. Ki emlékszik a Walkman-re? Van olyan, aki nem tudja, mi az? Lányok. Van olyan, aki nem tudja, mi az? Ilyen, úristen, ilyen ember is van. Nagyon jó. Nem lényeges, egy pici maga mondjuk a Spotify őse, amikor a füledbe dugtad a fülhallgatót és hallgattad a kazettás magnó szalagról a zenét, és ezzel kizártad a közösséget, mert az összes addigi generációban a közösség tagjai együtt hallgatták a zenét, közös program volt, közös időtöltés volt, mert innentől kezdve nem, mindenki elvonult a maga saját kis magánszférájába, és utána megjelenik a selfie, és mindig eszembe jut, amikor édesapám a selfie-ről, mindig édesapám jut eszembe, aki azt mondja, hogy na, a magam mutogatok, mi már megint magadat fotózod. Hát neki nem fér bele az élet normalitásába az, hogy mi selfizünk. Karrierépítési lehetőség az viszont kiteljesedett, de ezzel kitolódott a családalapítás, ezt is tapasztaljuk. Nyilván az életünk is, a nyugdíjkorhatár is kitolódott, és amikor az ember felméri, hogy afelé meg dolgozhatok 65 éves koromig, akkor nem biztos, hogy szalad, hogy 20 évesen már családot alapítson, hanem azt mondja, hogy nem, akkor még egy 10-es, még azért én tombolok egy kicsit és kielvezem az életemet. Tehát őrájuk ezzel lehet hatni, ők már élményekre hajtanak, és gyűjtik az élményeiket, mert megélni akarják ezeket az élményeket, és tudják, hogy nem a munkával azonosítják saját magukat, viszont baromi nagy tudásúak. És ez nagyon fontos, hogy nyilván a digitalizáció megjelenésével a tudásuk is megugrott, hiszen más most már a tanulási minta. Nem az iskolában tanulnak, hanem bejött az edutainment fogalma, tehát amikor szórakozva tanulok internetről, vagy mit tudom én, TikTokról, vagy bármiről, ott még abban a korszakban, amikor ők születtek, akkor még azért ennyire nem volt felfutott, de fel lehet erre kapaszkodni később is. Tehát azért ez már áthatotta az életüket, és mindenképp a számítógép használata az már sokkal fiatalabb korban elkezdődött. És úgy állnak az élethez, hogy oké, tanulok tőled, de te is tanulj tőlem. Tehát ők már nem felnőtt orientáltak, ők már egymásra hatnak, és leginkább őrájuk hatottak az influencerek, de azt mondták, hogy nekem az influencer a hiteles, mert hát az ócosan, álmosan, csipásfejjel kiteszi magát reggel nem tudom, a social media platformra, és hát az tök őszinte, nem? Hát én is így nézek ki reggelente, és azt jobban elhiszi, mint amikor egy nála idősebb generációbeli mond valamit. Az erősségük, ja igen, és 4 platform van, a munkahely, a család, a barátok és az internet. Tehát már aprózódik a figyelem, meg az energia. Tehát már a teljesítmény sem olyan egyébként sokszor. Innováció és technológiai hozzáértés az mindenképp erősség, motiválni lehet őket a személyes fejlődés lehetőségével, az elismeréssel, az élménygyűjtéssel és a közösségkereséssel. Jó? És miről szól a még pillérünk? Hát ebből azért pipálgatunk bőven, ugye? A problémájuk pedig a pénzügyi bizonytalanság, mert eladósodott generációról beszélünk, akiket már kecsegtettek a fogyasztói társadalom előnyeivel, amihez ugye pénz kell, és hogyha nem tudta megtermelni, akkor felvett hitelt, diákhitelt és társait, és azt vissza kéne valahogy fizetni. Aztán jön az E-generáció, 1995 és 2009 között születettek, akik már beleszülettek az internetben. Na, ők aztán már tényleg a távirányító a ujjuk hegyén van, már hogy úgy születtek meg, hogy távirányító van a kezükben. A választás kényszerét sajnos ezt mi hoztuk be, illetve ezzel, hogy annyi mindenből válogathatnak picikortól. Ezzel azt hiszük egyébként, ebben a csapdába én is beleesnem, hogy azt hiszem, hogy milyen jó fej vagyok, hogy a 3,5 évesnek azt mondom, hogy na, melyik mesét szeretnék most megnézni? És akkor ő kiválasztja. És tudjátok, mit fogunk ezzel elérni? Hogy 10 évesen már nem fogja tudni letvetni az iskola. Ez van. Mert ott nem olyan érdekesen adják elő a dolgokat. És ott már valami más kell kitalálni, hogy kedve legyen tanulni. Meg a későbbiekben is,
és ők azok, akiket ezért a kiégés veszély nagyon-nagyon keményen fenyeget, mert egyszerűen nem olyan gyors a világ, mint ahogy az ő agyuk gyorsan mozog, köszönhetően az internet hatásainak. Tehát ők már a userek, nem loserek, userek, tehát a userek. Jó? Tehát a felhasználók, akik egy fogyasztói társadalom felhasználói, de ők az iskolában is felhasználók, a boltban is felhasználók, a munkahelyen is felhasználók, és azt mondják, hogy mit kapok én azért, hogy én itt dolgozom, miért érni meg nekem itt dolgoznom. Tehát itt teljesen más hozzáállás van, és ezt általában az idősebb generáció meg végképp nem érti, hogy jön ez a kis fiáhez, hogy így kommunikáljon, meg ilyen pökhendien, meg így álljon ide. Na hát, hogyha ezt értjük, hogy ez miért működik így, akkor lehet már másképpen kommunikálni, és a kommunikáció lesz mindig mindenféle konfliktus helyzetnek a megoldása. Tehát ők a digitális benszülöttek, amik állandóan online vannak, azzal, hogy behúzalozott a világ, és bárkivel fel tudják venni a kapcsolatot, azzal megint csak a hierarchia csökkent, tehát őt egy hierarchikus felépítésű rendszerre nem fogod tudni motiválni, és az a helyzet, hogy azzal sem biztos, hogy ha azt mondod, hogy csapatépítő hétvégét tartunk, mert ők nem csapatban akarnak dolgozni. És azt mondják, és én beszéltem is így rokon kislánnyal, kérdeztem kislánnyal, de ciki, 20 éves. Szóval rokon lánnyal beszélgettem, aki egy hihetetlenül nagyvilágú digitális nomád életet él, és megkérdeztem az ő preferencia rendszeréről, és mondta, hogy ő nem akar csapatban dolgozni, frásztul, majd megoldja egyedül, ő ért hozzá, ő tudja, és egyébként tényleg tudja. És olyan munkákat talál, hogy így hagy. Na ő nekik adjunk jó ajánlatot, ez izgalmas lesz. És bejött a multiplatformos világ, amikor már nem az van, hogy internet van, meg munkahely, családok az alapok, hanem ezerféle információs csöpögtető felület, a tévé, az internet, nem tudom, a különböző social media felületek, mindegyik másképp működik, és csodálkozunk, hogy széttöredezünk, és csodálkozunk, hogy nem tudunk fókuszálni, és csodálkozunk, hogy szükség van a mindset programunkra. A gyerekek, a legjobb, amit adhatunk nekik, hogyha erre adunk egy megoldást a kezükbe. Csak ezt jól kell tálalni, hogy neki is emészthető legyen, és soha ne úgy kommunikáljátok, ahogy nektek lenne emészthető, hanem úgy, ahogy a célközönségeteknek lenne emészthető, tehát mindig egy picit bele kell bújni a bőrükbe, és végig gondolni, hogy ő ezt hogy szeretné látni, ő vajon erre hogy reagálna, és ezt talán a legkönnyebb úgy csinálni, hogy először mindig a saját generációdban kezdesz el dolgozni, mert azokkal tudsz azonosulni, azt tudod, hogy ő hogy gondolkodik. Ő neki hasonló problémája lehet, mint neked, főleg, hogyha hasonló élethelyzetben vagytok, vagy hasonló körülmények között éltek, azt már nem tudod mondani, hiszen te is így gondolkozol, nem kell idegen dolgot kitalálnod, kezd ott, és aztán ahogy jön a sikerélmény, mert találsz követőkre, amikor megfogalmazod a saját üzenetedet, a saját ajánlatodat, akkor rád kapcsolódnak, akkor feltöltek ezzel, akkor azt mondod, hát ez működik, akkor jó, mondom még egy pár embernek, jó, kaptam néhány nemet, nem baj, megyek tovább, mondom még egy pár embernek, nem baj, ötőlük is kaptam nemet, de már volt igen, akkor megint lendületet kaptam, akkor megint megyek tovább, megint keresek újabbat, és egyszer csak átvillensz, és azt mondod, hogy hoppá, rátaláltam valamire, és megmerem szólítani a másik generációt. És így fogsz tudni szépen lépésről lépésre haladni a más generációk felé, és ez is egy gyakorlás, és ez is egy fejlődés, és ezt is meg lehet tanulni. Ez a jó hír, meg lehet tanulni. Mi az Z-generáció erőssége, magas szintű digitális készségek, hát ő nekik ez már a vérükben van. Milyen klassz, egy Z-generációsnak nem kell megtanítanom, hogy kell lájkolni, megposztolni, mert az baby boomerek, meg az X-esek, azok azt mondják, hogy hát én nem is lájkolok, én csak leskelődök a Facebookon, és ott kell kezdeni, hogy mi az, hogy poszt, meg komment, nem? Aki mosolyog, az már találkozott ilyesmivel. És ők bizony a sokszínűséget el tudják fogadni. Tehát ezért meg lehet találni az utat ő hozzájuk is. Motivációjuk, az innováció és a gyors eredmények elérése, tehát itt az eredményekkel. És az egy eredményes csapat amúgy, tehát az eredményekkel lehet őket nagyon szépen megfogni, és nyilván át lehet őket vezetni arra, hogy akarjanak egy picit egy közösséghez tartozni, mert azért oké, hogy a munkában mondjuk ő maga érhet el eredményt, azért itt láttátok, onnan van Csaviki 20 pont, tehát azért az egyéni eredmények is nagyon sokat számítanak, ez nekik hasznos lesz, meg fontos lesz, de az, hogy baráti társaságot kapnak, az, hogy egy olyan támpontot, egy olyan közösséget, ahol megérheti a sikereit egy társaságon belül, azt is tudunk nekik adni. A problémájuk a szétforgácsolódás, mentális egészség, elkülönülés, mindset program.
És akkor jön az alfa generáció, akikről még túl sokat nem tudunk, 2010 és 2024 között születettek, ők már teljesen beleszülettek a digitális korba, nem tudjuk, mi lesz a kifolyás ennek a történetnek, nem tudjuk, hogy hova fognak fejlődni. Már most döbbenetes, tehát amikor az óvodában azt mondja az óvónő, hogy a mini csoportba járulok, ami nem kis csoport, még mini csoport, ugye ez egy a bölcsőde meg az óvoda között ilyen kis sáv, és azt mondja, hogy hát ők nem akarták elhinni, de a mini csoportos gyerekek az első 3 hónapban a csoporttársak, 25-en vannak egy csoportban, a csoporttársak 80%-ának a nevét megtanulták. Ez pár évvel ezelőtt körülbelül a nagy csoportosokra volt jellemző. Igaz vagy nem szín? Igaz. Aki kisgyerekneveléssel foglalkozik, azt ezt tapasztalta. Döbbenet, hogy mielőtt állnak ők, nem tudjuk. Amit tudunk, hogy támogatjuk őket, és próbáljuk úgy terelgetni, hogy azért annyira ne szipantsa be őket a internetvilága például, meg az egyéb digitális készülékek. A mintamutatás rengeteget számít. Erősítjük ezt a gyors tanulási képesség és a kreativitás. A folyamatos tanulással lehet őket motiválni. Kinek van olyan 10 éves gyermek, aki már nyelvvizsgázott valamilyen nyelvből, 10 éves korban, vagytok egy jó pára. Jó, az én időszakomban ez még ritkaság volt. Nálunk azért volt olyan 1-2, aki ezt megcsinálta, de inkább gimnáziumban, most már általános iskolában 8-ba is lenyelvvizsgáznak. És nem azért, mert piszkálják őket, hanem azért, mert nekik van kedvük tanulni, meg felmegy a netre, megnéz egy filmet angolul, aztán csinálja a nyelvvizsgát. A probléma a tuningelés, az a rövid figyelem és a szétaprózódás, és ettől kell őket megvédeni, amennyire csak lehetséges. És itt van egy új fogalom, megint a neuromarketing, ami arról szól, hogy a marketingesek bizony rájöttek, hogy ezeket az agyi folyamatokat nagyon-nagyon figyelembe kellene venni, hogyha valamit értékesíteni akarnak a fogyasztói társadalomban, mert az emberek még mindig 80%-ban érzelmi alapon döntenek, és csak 20%-ban racionalitás alapján, amúgy. De az, hogy mi váltja ki az érzelmet, azt meg meghatározza, hogy milyen generációba tartozik. Tehát ezek nagyon-nagyon szorosan összefüggő kategóriák, ezért érdemes nekünk is megismerkedni ezzel a dologgal. Tehát, amit mondtam, hogy tanuld meg úgy bemutatni az ajánlatodat, ahogy azt a célközönséget, az adott generációba tartozó célközönséget be tudja fogadni. Indulj ki magadból, aztán legyél bátor, menj végig minél több emberen, válj bele a beszélgetésekbe. Gyerekek, olyan rendszert raktunk össze, szerintem annyira fantasztikus ez a dolog. Sokszor kaptam tapsot, hogy elbőgtem magam, tök jó. De figyeljetek, az a helyzet, hogy ugyanazt éljük. Tudjátok, a történelem ismétli önmagát. Ugyanazt éljük, amit 2016-17-ben. Ugyanúgy összeültünk, ugyanazon a napon ültünk össze, ugye Ági? Hát nem akartam elhinni. Amikor Ági összehívott minket, csak így, hogy na jó, most már online nem tudjuk összeszervezni magunkat, gyertek el hozzánk pénteken, ott leszünk és összerakjuk a rendszert. És péntek reggel fölkeltem, és a Facebook feldobta, hogy napra pontosan, meg nem mondom hány, mert közgazdász vagyok, nem tudok számolni, hány, 6, 7, 8, nem tudom, x évvel ezelőtt volt, amikor összeöltünk és összeraktuk az apprendszert. Itt véletlenek nincsenek. Ezek abszolút nem véletlenek, ezek törvényszerűségek. És ez a törvényszerűség irányítja az életünket, a tiédet és az energia irányítja az életedet, és ha te agyból akarod kontrollálni, nem fog működni. Érzésből csináld ezt az üzletet, érzéseket adj embereknek, érzéseket mutass a social media felületen is, már akinek érzést kell mutatni, de az biztos, hogy az energia az átmegy, és csak az energia megy át. És hogyha te odaállsz és nem hiszel magadban, és nem hiszel a rendszerben, és nem hiszed el, hogy neked működni fog, akkor nem fog. Akkor fog, hogyha elhiszed, akkor fog, hogyha lelkes vagy, akkor fog, hogyha azt mondod, hogy úristen, van egy rendszerünk, és mint a rakét, így fogunk menni ezerrel, mert imádom ezt az új rendszert, mert imádom, hogy megújultunk, hogy megfrissültünk, hogy megint felvettük a tempót egy olyan dologgal, ami le vannak maradva az emberek, gyerekek. Nemrég voltam egy képzésen, egyszerűen olyan nagy üzletemberekkel voltam körülvéve, akik nagy vezetők, nagy multicégeknél
és ők még e-maileznek. És én úgy éreztem magam, mint aki a kőkorszakba csöppent vissza. Olyan eszköz van a kezetekben, gyerekek, ezt még sehol nem csinálják így Magyarországon. Csak nálunk, csak a ti kezetekbe kerül be ez a rendszer. Úgyhogy nagyon ragadjátok meg, holnap meg fogjátok kapni az egyes elemeit, szívjátok magatokba az összeset, tanuljátok meg az alapokat, nézzétek majd végig meg a rendszert, amikor meg lesz, és onnantól kezdve engedjétek bele magatokat, és gyakoroljatok, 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 mert akkor fog nektek működni. És ez az üzenetem, hogy nyert meg a generációs játékot. Köszönöm szépen!